Sziasztok gyerekek! Az ember test, lélek, szellem, de ugye én nagyon nehezen tanulok. Torvald Detlefsennek egy könyvét 14-szer olvastam el, és a 11. Elolvasásnál kezdtem csak lassan megérteni ott egy alapigasságot, egy mondani valót. És ugyanígy vagyok a lélek és a szellem közti különbséggel. Ugye arra én is rájöttem, hogy ugye az ember test, lélek, szellem, tehát ugye a test az anyagi részünk csak egyharmada ennek a hármasságnak, és éppen ezért a testünkre és az anyagi világra a figyelmünknek csak egyharmadát kell fordítanunk. Na de hát mi a lélek és a szellem közötti különbség? Ezt nagyon nehezen értettem meg, és még most sem értem teljesen, most is csak kezdem kapizsgálni, ahogy olvasok róla. És ugye ahogy a testünk csak hordozója, és a testünk nem a lényeg, hanem csak hordozója a nem anyagi részünknek, ugyanúgy a lélek is csak hordozója a szellemnek, és a szellem a végső cél. A léleknek csak az a dolga, hogy ha eljut arra a fejlettségre, akkor egyesüljön a szellemmel. A szellem pedig ugye az a kincs, amit a Jóisten a teremtéskor minden teremtményébe belehelyezett önmagától. Tehát az a legtisztább, legtökéletesebb, legcsodálatosabb dolog, csak sajnos, ugye mivel Ádámok és Évák, és illetőleg tékozló fiúk vagyunk, hát azt egy kicsit befettük bizonyos bukottsági, szellembukási rétegekkel, ahogy ugye az atyai házból eljöttünk, és a végén már a moslék sem jutott. De a szellem, ő mondja ki a végső szót, ha hagyjuk szóhoz jutni. Ugye vannak iskolák, amelyek ugye magasabb énként nevezik ugye a szellemünket, és ugye a alacsonyabb énként, vagy hétköznapi énként az egónkat parafálják. Na most az álom az egy csodálatos eszköze a szellemünknek, hogy kommunikáljon velünk, még akkor is, hogyha mi ugye ébren elzárkózunk, mert annyira hát az egónkban élünk, hogy nem tudunk még visszahúzódni a magasabb énünkbe, amikor ébren vagyunk. Éppen ezért az álom az egy csodálatos alkalmazás, hogy a mai szóhasználatot használjam, arra, hogy tudomásunkra adjon bizonyos üzeneteket. És hát 14 évvel ezelőtt volt egy álmom, amiben azt álmodtam, hogy jelentkeztem egy sivatagi átkelésre. És aztán egy ilyen embert próbáló sivatagi átkelésre, és tudtam, hogy rá is mehetek, még életemet is veszthetem, és hát de azért drukkoltak nekem, és tudtam, hogy csak a szívóságomban bízhatok. És aztán ugye vártam egy néhány napig, na mi lesz ez a sivatagi átkerés, valami ember próbáló dolog, és hát aztán nem történt semmi. Egy hét múlva, 2 hét múlva, és akkor végén legyintettem, és hogy majd megértem ennek az álomnak a jelentését, és aztán hosszú évekkel később döbbentem rá, amikor az élet nehézségei ugye rám szakadtak, hogy ja, hát ez volt az a sivatagi álom, vagy a sivatagi átkelés, amire én álmomban jelentkeztem, mert ugye az álmomban ott egy voltam a magasabb énemmel, a szellememmel, a bennem élő isteni szikrával, akkor lelkes voltam, és akkor az olyan furcsa, ez a kettőség, hogy az ember fölébred, és utána az ember a másik énjét, és ez nem skizofrénia, nem, hogy valaki félreértse, tehát a másik énjét kritizálja, és akkor aztán ugye dohogtam rá, hogy lehetett az a magasabb énem ennyire süket, hogy engem ilyesmibe belevitt, hogy már nem bírom ezeket a nehézségeket. És aztán egy idő múlva ugye eljutottam oda, hogy már nem haragudtam rá annyira, hanem beletörődtem, hogy jó van, hát a tollafülibe, hogyha ezt így kitalálna, végigcsinálom ezt a sivatagi átkelést,
és egy idő múlva az ember mellől eltűnik a sivatag, mert egyszerűen a sivatag már nem lesz sivatag, és rájön az ember, hogy a sivatag csak egy káprázat volt, a tudatnak egy káprázata, ahogy az egész földi élet és a szenvedés is csak a tudatnak egy káprázata. Ezt ugye a keleti iskolák nagyon jól tanítják, és nagyon jól foglalkoznak vele, és az ember egy olyan szellemi erőre tesz szert, hogy egyszerűen csak áldani tudja a magasabb ényét, a szellemét, hogy bedobta ebbe a nehézség halmazba, mert nagy igazság, hogy teher alatt nő a pálma, és bizony érdemes a sorsnak a nehézségeit átvállalni, mert senki ne feledje, hogy minden értünk van, minden az emberért van, bármi történjen velünk, minden minket szolgál, és mindennek az a célja, hogy a Jóistenhez visszavezessen, és gyerekek, gyerünk, gyerünk, hajrá, csak így tovább. Sziasztok, hello!